Nagyon boldog vagyok, hogy itt tartunk már a kezelés folyamatában. Éppen az előbb idéztem fel magamba azokat a pillanatokat, amikor kiderült számomra a Facebookos oldalon keresztül, hogy én lettem a pályázat nyertese. Az első alkalommal ugye csak egy konzultáció volt, amíg átbeszéltük, hogy lesz a kezelés folyamata. A következő alkalommal levettük a mintát, és most a harmadik alkalommal már a kezembe, illetve lassan majd a számban tarthatom a síneket, úgyhogy abszolút pozitív élményekkel gazdagodtam. Nagyon udvariasak a kollégák, akik itt dolgoznak, mindig nagyon kedves és segítőkész személyzettel találkoztam. Aki attól tart, hogy esetleg fájdalmas a kezelés, vagy nagyon kellemetlen, megerősítem, hogy semmilyen fájdalommal nem járt egyetlen kezelés sem, amit eddig tapasztaltam. Bízom benne, hogy majd fogom látni a sínek cseréjével, ahogy egyre szebbé és rendezettebbé válnak a fogaim. Nagyon várom majd a végső célt, amikor már majd tényleg úgy tudok mosolyogni, és úgy látom magamat a tükörben, ahogy azt majd szeretném, és ahogy megálmodtam.